Sziasztok! Üdvözlünk titeket a heti Geek, majdnem heti Meteort mondtam kapásba, heti Geek első részének. Próba, teszt változatának intrójában. Én Ló vagyok, ő pedig Bubu. Gondoltok, hogy jó lenne valami értelmeset is csinálni végre. Ez nem biztos, hogy az lesz. Közel sem biztos, de én ugye a podcast rajongó vagyok elég durván, sok mindent hallgatok. Louis először hallott erről az egész dologról kb. Mondhatjuk. De úgy döntöttünk, hogy belevágunk. Közben sörözünk, mert a sör az jó. A show felépítése igazából úgy lesz, hogy a podcast felépítése igazából úgy lesz, hogy lesznek hírek, lesz általában megbeszéljük, hogy mivel játszunk, most mit néztünk mostanában, egyéb témák, amik felmerülnek a héten. Szerintem egyelőre csapjunk bele a hírekbe, vagy beszéljük meg, hogy mégis kik vagyunk mi. Jó, akkor legyen valami bemutatkozással, akkor kezded? Hát, ugye Bubu a becenevem, amúgy az internetes körökben Born to be Geek néven lehet megtalálni főleg. Egyetemista vagyok, dolgozok és tanulok, a tanulást az kevésbé, amellett pedig játszok, főleg iszok, játszok, játszani PS3-on és Win szoktam. Van barátnőm, és szegediek vagyunk. Igen, szegediek vagyunk. Így ahogy Mamu is elmondta, szegediek vagyunk, és én is akkor tanulok, meg dolgozni még annyira nem. PS3-on játszom főleg, illetve most elkezdtem ismerkedni a Wii-vel, ami már ugye jó pár éve van, de most kezdtem el szórakozni, és meglepően jó. Ezen kívül, nem is tudom, amit el akartam mondani igazából, hogy bemutatkozás szintjén, hogy miért akartam én ezt elkezdeni, hogy már említettük is az előbb, hogy tényleg, hogy igazából valamit alkotni azért jó lenne már. És aztán, hogy az majd mennyire lesz népszerű mások körében, az egy jó kérdés, de hogy legalább valamit csak azért csináljuk, mert mi szeretünk csinálni. Pontosan, igazából én nem vagyunk zenészek, nem írunk, mint sokan mások például. Én próbálkoztam egy darabig a novellák írással, a versírással, azt mind a kettővel fölhagytam, és akkor gondoltam, most ki kéne valamire tartani. Meglátjuk, mennyire fogunk tudni. Ne csapj az asztalra. Mert az nagyon belehallatszik. Az rohadtul belehallatszik. Valóban, hát az én első számú inspirációm az tényleg az, hogy én elég sokat hallgatok podcastet, és az tűnt fel, és egyébként például Kevin Smith, ugye, akit te is ismersz, filmkészítő, ő neki ez a mániája, hogy ő mindig mondja, hogy podcastet bárki tud csinálni, csak el kell kezdeni. És én úgy voltam vele, főleg, hogy te is mondtad, hogy jó, az kurva jó lenne, hogy mondom, akkor kezdjük el, mert ugye Robival is beszéltük már ezt többször, de valahogy is sose jutottunk oda, hogy az meg el is kezdjük. Igen, mert ugye múlt héten találkoztunk csak úgy egy sörözés miatt, és akkor mondtuk, hát akkor viszont, hogy ebben beleakunk, akkor bele kell minél előbb, mert csak a pénzből van. Ugye a podcastet valóban én nem hallgatom őket, de egy videókat szoktam nézni a hasonló témában, például a Game Day-ről most, ami nemrég indult, akár a Hollywood hírűnökség nyilván legismertebb. Egyik legismertebb talán egy YouTube-os videoblogger, mit tudom, micsoda. Az vlog. Tehát azért ilyeneket követek, külföldieket is egy párat, úgyhogy gondoltam, hogy valami hasonlót kell csinálni. Nyilván még egy videót nem olyan egyszerű, hogy kezdjük így ilyen rádióra. A végső cél az ugye nyilván egy hasonló ilyen gameplay kritikás csatorna lenne, csak hát az ugye felszerelés, nem éppen 2 fillér. Így van. Hát nyilván szakértők se vagyunk, úgyhogy majd inkább ez az abszolút játékos szemszögből, nem tudom mire gondoltam. Hát igen. A saját véleményt természetesen. Azért is heti geek, mert mindenféle geek témák, főleg ugye videójátékok, de filmek is. Kütyű ritkábban annyira nem... Én jobban kütyűbuzi vagyok, mint Louis. Ja, hát nekem az okos telefonok is nagy újdonság volt, egy 2 éve szereztem be az elsőt. Valóban le tudok maradni így a technológiával, de azért igyekszem behozni. Hát én néha valami nagyon érdekeset látok, akkor esetleg beszélek róla, meg így be tudok lelkesülni egy-egy marhasságon, mondjuk egy Apple újdonságon. Igaz, hogy nincs Apple cuccom, és valószínűleg egy jó ideig nem is lesz, amíg nem lesz valami jól fizető állásom, de szeretem. Ilyen plátói szerelemben vagyok az Apple cuccokkal. Hallotod, olyan az iPad-ed, mint a barátnőm? Nincs. Igen. De most már az nem igazodik.
Szóval azt meg is van akkor, hogy a lényeg igazából. Jó, hogyha a hangom remeg, az azért jó, mert ideges vagyok és kurát fázom. Ja tényleg itt ebben a konyhában az Ez alapból igen, most megjött ide is ez a vihar, Ivet ciklon, vagy micsoda, egyébként Ivetnek hívják, azt hiszem. Ivet? Aha, na itt is el. Most már itt is elkezdik lőni névvel. Meg Hólika, nem, már itt is Ivet, tehát most lehet csodálatos. Igen, és az ide is érkezett szerencsésen, és amúgy is ilyen jégverem van konkrétan a lakásomban, úgy általában, úgyhogy most itt fagyoskodunk. Na, akkor kezdjünk valami témába már szerintem. Jól van, akkor jöjjenek hírek. Az első, amit ugye beírtunk, az újonnan bejelentett Gotham nevű sorozat. Foxon lesz elvileg, nem is tudom, gondolom ősztől, mint minden sorozat, új sorozat. Igen. És hát egy elég ütős trailer jött ki először. És ezt most nemrég néztük meg, és na te véleményen micsoda róla meg? Annyira nemrég néztük meg, hogy én most így konkrétan a felvétel előtt Bobó rám előszokolt, hogy akkor most ide nekem is. Tehát egyrészt egy híreket sem feltétlenül követ. Tehát főleg a trailereket kerülöm igazából a filmek kapcsán, nem akarok tényleg semmit spoilerezni magamnak. Most ezt megnéztem. Hát azért teszem, hogy sokadik origin story, ugye ezt írott az első videó, hogy miért. Tehát most csak ez ugye egy olyan origin, ami érdekesebb, mint egy átlag Batman origin, mert nem Batman mondjuk a főszereplő. Nem Batman igen, a főszereplő, ezért érdekes számomra is. Amellett, hogy nyilván ez benne az ő sztoria, meg mondjuk mutatták Macskanőt, ami nekem kicsit sántít, meg minden, hát de... A Pingvin, meg a Poison Ivy. Hát még a Pingvint elfogadom, tehát hogy volt ő valami már maffia emberkel még mielőtt ő lett volna a Pingvin. Ez nagyon ilyen hányás hangú lesz szerintem a felvétel. Szóval így nekem baromira bejön, biztos elkezdem majd nézni, bár mondjuk ezt mondtam az Agents of S.H.I.E.L.D.-ről is, és azt se kezdtem még elnézni, pedig tökre érdekel. Igen, tehát csak ki nem majd próbált kis, leresztelni azt is, hogy általag szar, de hogy... De én kíváncsi vagyok, hát én egyre többször vagyok úgy, hogy olyan dolog tetszik meg, amire mondjuk sokan azt mondták, hogy szar, például az új Robotzsaru, amit mindenki leszarozik az interneten, és szerintem tök jó film volt. Most viszont nem megyek még bele rögtön film témába, de... Arról lehetne. Igen, de szóval ez szerintem ígéretes, sokadik nyomozós film lesz, úgy érzem. Tehát azért az alapvetően a témája, viszont szépen fel tudja dobni szerintem ez a Gotham-es környezet, ez a Batman-es... Meg az, hogy ez mondjuk egy eléggé jó, biztos képregényekben volt már hasonló, amikor mondjuk tényleg Gordon korai szakaszát felfedezték egy ilyen minisorozatban, de szerintem az egy eléggé feltérképezetlen terület, hogy Jim Gordon mit csinált, mielőtt Batman megjelent. Igen, tényleg nem tudom, de Batman alapból nem is annyira, de például Wolverine-nek volt ugye egy ilyen képregény sorozata, azt mondja Origins-nek is hívják, azt is nyilván. És ott abszolút az ő gyerekkoráról van szó, hogy hogyan lett olyan, amilyen. Úgyhogy itt valami hasonlóról van szó. Én mondjuk szeretem az origin sztorikat, tehát engem most se zavar, amikor 86-odjára mesélik el ugyanazt, lásd, Batman-t ugye legalább 2-3-szor elmesélték már filmbe is, akkor Pókembert is már másodjára, meg mindenkit elmondanak többször, de... Csak mindig van jobb igazából, de most a Nolan-es Batman is jobb lett, mint volt régen, ugye, akkor a Pókember is szerintem jobb az első részre, legalábbis a másodikhoz nem volt még szerencsém. Nekem sajnos igen. Igen, ez majd későbbre, ugye. Hagyjuk most akkor ha már Batman. Hol, de jó fiúk. Akkor a Batfleck kosztüm. Igen, Batfleck kosztüm. Nekem mondjuk kurvára bejön. Igen, de olvastam, hogy ez hogy az Old Man? Hát Batman, ez az a Batman kosztüm, amit a Dark Knight Returns a képregény sorozatban is viselt, meg akkoriban hogy elég sok képregény volt, tehát egy 80-as évek vége, 90-es évek eleje, igen. Aha, igen, na az, amit én nem olvastam. Én sem olvastam meg a Dark Knight Returns-t, valamire akarom. Egyébként azt nem tudom, tudod, de hogy amikor bejelentették ezt a Batman vs. Superman filmet, akkor az úgy történt meg, hogy azt hiszem tavalyi Comic-Conon kiállt valami csávó, már nem tudom megmondani, hogy kicsoda, és csak felolvasott egy részletet. És akik megismerték a képregényt, azok kapásból tudták, hogy az a Dark Knight Returns-nek az a része, amikor Superman és Batman verekedés előtt beszélgetnek. És akkor ez volt végül a bejelentése annak a filmnek. Mert ugye csak az lett volna, hogy Man of Steel 2, és akkor derült, hogy lesz benne Batman.
És utána jött a nagy Ben Affleck-es fölháborodás, amit én... Nem tudom, mi baj van Ben Affleck-kel. Nekem sincs különösebb bajom vele, annyi ember volt már Batman. Most sokan mondják, mióta kijött ez a kép, hogy azért megvan hozzá az állat. És tényleg, tehát Ben Afflecknek az a kép, ami nekem először is szembe ötlött, és nyilván ez a képregényhez is hogy hasonlít, ez a kisebb fülek. Tehát igen, az nekem nagyon tetszik egyébként. Korább, ami abszolút nem gond. Kicsit fura dagadt denevér a melkasán. Nekem az is nagyon tetszik, tehát egy kis ilyen chubby, alig bír felszállni kb. Az nyilván van is erről poszt, de az nevetséges, de önmagában nem tűnt annak. Meg az, hogy ez nem ilyen páncélszerű kosztüm annyira, de ez egy egyszerűbb ilyen ruha kosztüm, és az nekem tetszik, mert Batman a képregényekben szinte sosem volt ilyen nagy páncélzatban, kivéve, hogyha valami olyan ellensége volt, aki ellen muszáj volt felvennie. De általában csak egy szimpla ilyen tudja, tököm, és nem nagyon írták azt a képregényekben, hogy milyen anyagból van, csak az lényeg, hogy a filmekben viszont úgy érezték, hogy muszáj páncélba rakni, mert csak úgy lesz hihető, hogy túlél minden. Nem, valóban nem, tehát hülyeség az. Szerintem teljesen rendben van, nekem abszolút szimpatikus egyre, amit így láttam, ez a... Meg a Batmobile is, ha már... A Batmobile is sokan szívták ezt az előzőt. Nekem tudod mire hasonlít? Pont, mint hogyha a Tim Burton-es 89-es Batmobile-ját összekeverték volna a Nolan-es Tumblerrel. Tehát pont olyan, mint hogy annak a kettőnek a keveréke lenne. Mert ugyanúgy megvannak azok a lapos, fura ablakok, nem tudom, hol van kép róla. Na mindegy, tehát ez most ugye az eddigi. Ja igen, az a Tumbler. Meg keres rá Tim Burton-ére, vagy arra emlékszel? Aha, az megvan, szerintem azt tudom, ez a hosszúkás, nem? Az a baromi hosszú és ilyen nagyon lapos és furcsa. Ja, lehet itt látni. Olyan, igen, ilyen ablakai vannak, mint az akkorinak, viszont ilyen baromi nagy kerek. Meg kicsit tudod melyikre hasonlít? Ja, azt nem nézted gondolom az Arkham Knight trailerét? Nem. Na, igen, az baromi előzetes. És abba van egy elég jó Batmobile. És arra hasonlít leginkább. Lehet, hogy mondjuk megosztották a jegyzeteiket, vagy valami hasonló. Fogalmazhatunk így is. Azt gondolom, hogy ez nyilván egy ilyen képregényesebb megközelítés. Tehát Nolan abszolút hangsúlyozta ezt a realizmus, realitás, hogy beleviszi. Ehhez képest ez meg totál képregényes, akkor ezek szerint a kosztüm is, meg abszolút. Ami nem feltétlenül baj, vagy nem baj, az akinek jobban tetszik. Ugye Batmobile az gyakorlatilag minden rajzoló más miatt rajzol. Tehát abban ugye nincs egy ilyen alapvető, hogy néz ki. Hogy Batman-t is mindenki másképp rajzolja, de azért voltak ilyen alapvető, hogy nézett ki. Tehát mindig voltak ilyen gyönyörű szép magyar kifejezéssel, a guideline-ok, hogy kell kinézni a Batmannek, ami változott. Pontos vagy elég színos? A guideline? Nem tudom. Szerintem elég színos. Na mindegy, szóval ennyi, a Batmobile meg úgy nézhet ki, ahogy akar. Az abban elég nagy szabadságot. Nézzük között a véleményektől, tehát kifogásolják tényleg pont, amit mondtunk, ugye a füleket, meg a dagadt denevért. Azért egyáltalán nem gond, nem akkora gond, mint milyenek elsőt tűnik. Majdnem meghúztam a Instant Nescafét a... Az úgy felszpörgetve lehet. Az autóról konkrétan nem látok hirtelen utalást. Hát csak, ja igen. Teljesen rendben van. Valóban, tehát kicsit olyan tanknak tűnt ugye az előző, tehát nagyon ez a katonai vonal. Nem biztos, hogy baj, hogy ez egy ilyen lazább, szuperhősös. Szerintem sem. Ez teljesen jó. Na nézzük, mi van akkor még itt, hírnek ezt amit. Na, további szuperhős hírek, új X-Men film. Néztél előzetest egyébként? Nem, tehát ahogy mondom, ezt nem. Én nem láttam az előző filmet sem még. Melyiket a First Class? Az valami jó film. Tehát az most már azt mindenféleképpen nézd meg, én meg most azt tervezem, bár mondjuk most már egyre kevesebb idő van, mindjárt 22. hely, és akkor jön ki Magyarországon elvileg. Igen, mert szerintem ma volt premierje Amerikában, és egy hét múlva lesz nálunk. Nekem ugye a régi X-Men filmek is baromira bejöttek, a First Class az még jobban, mint az eddigiek, és most erről például az IGN is azt írta, hogy a legjobb. Mert csak ennyit olvastam, tehát a YouTube videónál a kis fülszöveget, azt elolvastam, és ezt mondták, hogy tényleg ez a csúcsa, és így még jobban várom, baromira várom. Igen, ezt múltkor is említetted már, hogy tényleg ez mennyire korvára várom. Nem tudom, nekem van egy ilyen
érzésem, hogy nekem ez lesz a kedvenc filmem. Mert most azt, hogy a nagyon falva szögeznének és meg kéne mondanom, mi a kedvenc filmem, azt mondanám, hogy a Watchmen. Aha. És egyszerűen én imádom az ilyen nagy, csoportos, szuperhősös dolgokat. Az Avengers-t is imádtam, bár azt még csak egyszer láttam, és nagyon újra akarom nézni. Fura, hogy második az abszolút nem olyan durva. Azt Tényleg? többen is mondták, igen, meg nekem is az érzésem. Első nagyon imádtam, másodszorra néztem azt, ami a repülőn, amikor tavaly nyáron mentem. És hogy nem kötött le eléggé, úgyhogy ez fura, és pont ezt olvastam például talán a moziba ütött? Igen, tehát hogy első nagyon oda volt érte valaki, és másodszorra pedig már inkább egy olyan igen, 6-os, 5-es közepes kategória. Ettől persze még jó film, tehát ha elsőre jó, akkor az jó, tehát nincs azzal gond. Az nekem is teljesen rendben volt. A Watchmen-t én már egy 5-ször megnéztem, és tehát nem azt mondom, hogy ugyanazt az élményt hozza, mint elsőre, de még mindig azt mondom, hogy ez egy rohadt zseniális film. De azért furcsa, hogy Zack Snydernek annyira azóta nekem nem tetszett. Tehát a 300 oké, nem vagyok nagy rajongója, jó film, az tény, tehát azt nem, jó lehet tagadni, de azért az tényleg egy jó film. Ugye a Man of Steel-t is ő rendezte, az egy olyan erős közepesnek mondanám, akik tényleg szeretik Superman a karakterét, azok sokan utálják a Man of Steel-t, mert elég sok marhaság van benne tényleg, de amúgy szerintem teljesen jó film. És kicsit félek, hogy mit fog kihozni ebből a Batman vs. Supermanből, de azért az a baj, amikor így eltér az alapanyagtól. Tehát például nem láttam a Superman-es, de például a 300-nál volt egyetlen probléma az, ahogy a képregény alapján készítette a film. Ja, nős és szinte kockára követi, de van egy rejt, nem is egy plusz rejt, amit ő beltett, amikor hogy Leonidasnak a nője, Leonidas ugye? Igen. Nője szórakozik a Tvaj Basival, meg ilyen politikázgat, már régóta beszélünk mi. Igen, csak megnézem, hogy vette végig, meg tudod mit? Rites lenne, nem? Ja, jó. Mondjuk csak, ha egy kisebb szünethez érünk, akkor leállítom, lementjük és elkezdjük jó. Újból, mert inkább, hogy legyen több részletben, hogy nehogy elvesszen aztán az egész. Akkor kurva ideges lennék. Szóval ezt teljesen fölöslegesnek tartottam, nem is a képregényben, tehát ezt ő találta ki, és akkor ő miatta volt ez benne nyilván. És annyira megvontotta a filmnek a ritmusát szerintem, hogy ugye, tehát amikor elindulnak a menetelnek ugye a Leonidas és a kis csapata, akkor ott már nincs több utalásra, hogy mi történik otthon, meg hogy a csajja mi van, nem. Mennek, aztán harcolnak, kész, ennyi. Nem kell bele mindig politikát, meg ez sajnos hajlamosak, amikor nincs. Hajlamosak a filmrendezők olyan filmekbe is belevinni plusz sztorit, de nem hiányzik. Például ilyen a Transformers. A Transformers úgy lenne egy jó film, ha 1 órás lenne és csak robotok verekednének. És nem kéne bele se Megan Fox, se Shia LaBeouf, mert ők csak így felfogod a fejed, hogy bazd meg, ezek mit csinálnak. Nem most új részt megint az Optimus Prime fog valami robotkardot, és egy robot... Marky Mark lesz benne. Igen. Marky Mark lesz benne, és nem tudom kicsoda még. Nagyon szóval, hogy nem is tudom már honnan jöttünk ide, hogy az X-Men film. Ja, X-Menből. Tehát, hogy Snyder azért szeretjük, legalábbis a Watchmen nekem is bejött, például a 300-nak abszolút rajongója vagyok, ettől függetlenül. De ennek nincs köze az X-Men, csak elindultam a de semmi Watchmen. Az X-Menek szerintem a 3 rész az tök jó volt, legalább régen láttam őket, de nekem akkor tetszettek. A 2 Wolverine-ből kimaradtam, eddig úgy gondolom nem maradtam. Hát az Origins Wolverine az személy szerint, szóval az én véleményem szerint egy borzasztó rossz film. Az új Wolverine még nem láttam, a First Class viszont baromi jó film. Az is ki és most ugye azt fogja rendezni megint, aki az első 2-t rendezte. Aha. Ugye a tököm. Nem, Bryan Singer. Bryan Singer, az, igen. X-Men egyébként egy tiszta meleg felvonulás, basszus. Ian McKellen, Bryan Singer. Nincs az sem. Nem, nincs. Persze, meg az X-Men eleve ebből indul ki, hogy az elfogadás, ez a legerősebb. Pont most néztem kicsit ez a meleg téma, meg ez az X-Men, illetve a képregények, vagy alapvetően is egy képregényből indult ki, hogy a Modern Family-t néztem, és ott arról volt, van egy meleg pár egyik főszereplő, egy sorozat, abszolút nem ilyen kategóriában. Na és akkor ott említi az egyik szereplő, hogy neki van egy ilyen nagyon régi, egyedi pók ember példája. Tehát rész, és hát hogy mennyire szerette a Pokémon, hogy szerinte vele is tudott így azonosulni, mert hogy a Pokémonnek is volt egy ilyen rejtett ténye, ugye, mint hogy neki is az, hogy a melegsége miatt Pokémon nyilván a szuperőség, úgyhogy érdekes, hogy mennyire át tudják ezeket.
Egyébként tényleg egy baromi sok, tehát nekem is akkor volt a képregény rajongásom csúcsa, amikor egy kicsit ilyen úgymond kitaszítottabb gyerek voltam, kis kövér gyerek, meg minden, és tényleg az, hogy Pókember poénkodott és elverte a rossz fiúkat, az nekem annyira, nem tudom, tényleg sokat jelentett akkor az, hogy minden héten elolvastam, hogy győzhet az igazságosság, és nem tudom, tényleg a szuperhős sztoriban van valami, ami engem nagyon megfog mindig, tehát hogy a jó győz, ez igen. Olyan szép. Mostában sajnos már nem, ezt látjuk a Game of Thrones-ba is például. Én nem nézem. Ahol mindig szopnak. Nyitok még egy sör. Közben szerintem zárjuk le itt az első felét. Ja, jó. Akkor toljad le, mert nem értek hozzá. Bázony. Halló! Na, itt az első rész második része. Szóval PlayStation Now. Az minket igazából kurva erre nem érint, csak azért érdekes igen. Hír. Mert ugye nincs PlayStation 4-ünk még. Meg mit tudom én, nem is tudom, hogy lesz-e valaha, de jó, biztos lesz egyszer. De akinek PlayStation 4 van és nem volt PlayStation 3, vagy egyébként baromi sok ember, hogy a PlayStation 3 eléggé szarul teljesített nagyon sokáig, és egy csomó ember nem vett PS3-at, meg inkább Xboxozott. Még ez főleg Amerikában jellemző, Európában a PS3 ugye nyilván népszerűbb volt, nem nyilván, de népszerűbb volt. És akkor így PlayStation 4 ugye nem visszafele kompatibilis, ami elég nagy burdéság, de hát ez van. És ez a PlayStation Now szolgáltatás azt engedi meg, hogy egy online és egy szerverről streamelhetsz PlayStation 3 játékokat. PlayStation 4-re és PlayStation Vita-ra is. És a lényege végül is az, hogy még nincs árazása. Tehát azt van mondják, valami, hát írják azt, hogy $5-6 körül lehet kikölcsönözni játékot, de elvileg lesz valami havi előfizetéses modell is, mint mondjuk a PlayStation Plus-hoz. Ez jó hangzik, alapból ugye ezt azért érezhetjük már, hogy mostanában hogy ez a streamingé lesz a jövő, vagy a streaming a jövő. Tehát filmeknél például. Hát én ugye használok Netflixet. Például, igen, most Panni is azt a fel egyébként, nagyon Netflix kell neki. Tényleg? Megmutassam egyébként, hogy kell. Ja, te mondtam, hogy ilyet lesz hozzá, hogy beszélhetünk. Igen, de elég egyszerű, tehát nem egy nagy cucc. Meg most találtam egy olyan szolgáltatást, mert amúgy eddig szenvedtem azzal, hogy így YouTube-on ilyen ingyen DNS-t kerestem, ugye ilyen DNS szervert kell beállítani. Nem túl bonyolult egyébként a dolog, csak az lényeg, hogy próbáltam ingyenesen megoldani, csak az ilyen szopókanyalóka volt. De amúgy fizetsz nem? Tehát nem teljesen az ingyenes volt egy ideig, csak aztán nem működött egyik sem, amit beállítottam, és akkor most egy $2 havidíjú szolgáltatást használok arra, hogy elérjem a $8 Netflixet. De azért is fizetsz végül, nem? Igen, hát $2. Tehát összesen $10 nézek Netflixet. Erre gondoltam, tehát nem mondjuk most már nektek a Netflix $9 lesz. Eddig 8 volt, hát és én még régi előfizetőnek számítok, és ezért nekem 8 marad még 2 évig. Most már az új előfizetőknek viszont $9. Tehát akkor $11 havonta. Az azt jelenti, hogy 3000 forint. Maximum, igen. És azért annyit nézem, amennyit belét fér. És kurva jó egyébként, nagyon élvezem. Nem mint, hogy alapból nem néznék rengeteg sorozatot így is. Jó, persze, csak nem foglalja a gépeden a helyet, nem kell menedzselni, nem kell jegyezni, hogy hol tartasz. A legnagyobb bajom mindig az volt a letöltött sorozatnézéssel, hogy bazdmeg melyik résznél tartottam, megnyitottam 6-ot, mire eljutottam oda, hogy jó, meg ezt néztem utoljára. Netflix meg tudja, hogy hol tartottam. Megnyitottam a következő részt, megy. Nem kell letölteni, megnézem, és nem foglalja a helyet, nem kell ezen gondolkozni. Nekem ez a kényelem megér ennyi pénzt havonta. Még az én csóróságom ellenére is, mert tényleg, nem tudom, ez egy annyira kényelmi. 3000 forint is pénz abszolút, de tényleg nagyon jó szolgáltatás hozzá. És ahhoz képest meg, ha azt teszik, hogy milyen szar TV műsorokért fizetünk, akár kétszer ennyit mondjuk. Pontosan, egyébként, ha nem lenne egyik lakótársunk, akkor már lemondtuk volna a tévét, mert tök fölöslegesen fizettünk érte, nem tudom mennyit pontosan, egy kb. 2000 forint lehet pluszba az internet mellé a tévé, valami ilyesmi.
De tök fölösleges, mert az első és utolsó dolog, amit az utóbbi 5 hónapban néztünk tévén, az a Eurovízilós dalfesztivál volt, amit lehetett volna a neten streamelve is nézni. Mindent lehetett nézni. Annyi, hogy lehet, hogy nem a Gundi verziót, hanem az eredetét, nem tudom, hogy a Gundi verziót. Azt is van az M1-nek is, tudtam. Akkor meg... Néztem, igen, abszolút van az M1-nek egy nekünk nem éri meg tévé előfizetést tartani, csak a lakótársunk Forma 1-et néz rajta, és ezért mert azt nem lehet nézni, persze. Na mindegy, szóval a streaming, igen, abszolút ezt beszéltük már több helyen, és talán előkerült például Dragonnál, és ugye órán egyetemen, hogy például Netflix már csak azért is nagyon jó ezen kívül, hogy egy teljesen jó szolgáltatás, hogy például a sorozatokban teljesen új távlatokat nyit azzal, hogy egyszerre kidobja az egész évadot. És akkor nézed valami egy nap alatt, ha meg akarod nézni, és nem kell egyre több saját sorozata van és lesz. És jók is. Azért az nem mellékes. Most például nekem is totál kiagasztó, hogy tegnap megnéztük az új Trónok harcát, és így mondom ide a következőt, mert bocsánat, az asztal, igen. Szóval az új rész is, hogy nem bírod kívánni ezt a... Mondjuk a Netflix-el egy hátránya van, amit mindenféleképp fontoljatok meg előtte. Új évad nincs fönn mindig, az előző van fönn. Tehát úgy néz ki, hogy mondjuk amikor ősszel, mondjuk most véget ért a Walking Dead évad, nincs fönn még ez az évad a Netflixen, hanem majd amikor elkezdődik a 5. Azt hiszem 5. jön, nem? 6. A következő évad jön, akkor kerül fel az előző. előző. Mondjuk ez nagyon ciki egy Trónok harcánál konkrétan. Trónok harcán nincs is fönn, mivel az HBO sorozat. Persze. HBO sorozat? HBO, igen. HBO sorozat, és az HBO-nak ugye megvan a saját streaming dolga, bár most folynak tárgyalások az HBO és a Netflix között, általában a Netflix-el? Na mindegy, valamelyik másik ilyen streaminggel. Hát nem, az Amazon instant videóra fog felkerülni egy csomó HBO sorozat. Egyébként van egy olyan streaming szolgáltatás is, a Hulu Plus, ami olyan, hogy ott néhány, nem tudom milyen sorozatok, de ott viszont friss, tehát mindig felkerül a friss epizód, csak nem tudom mik. Mondjuk az alapvetően nem probléma, tényleg egy Game of Thrones-nál van csak az, hogy egy héten belül simán elszpoilezed magadnak. Van egy csomó sorozat, amit mi is torrenten követünk. De hogy, tehát alapvetően szerintem nem egy nagy probléma ez így a Netflixnek. Ez az egy sorozat szerintem, ami tényleg nagyon veszélyes, hogy elszpoilerezik, tehát most én is majdnem beleütköztem egy-két komolyan spoilerbe, de sikeresen elkerültem, tehát óvatosnak kell lenni vele. De hogy, tehát amúgy szerintem más sorozatnál ez nem probléma, tehát akkor már tényleg az tök jó, hogy ott van rengeteg választék, baromi nagy választék, és akkor és minden, valahányszor elindítom a Netflix appot PS3-on, mindig van valami új, ami így szemenütésben azon berakom a listámba. Hát kényelmes az, hogy tehát még főleg, de nem tudom te hogyan nézed még, de ugye nekem egy nagy különbség lenne az, hogy nem kell a laptopon szemmenni, meg összekötni PS3-mal, ugye jó, nem a nehéz ez se, hogy most van egy ilyen program, ami össze lehet kötni valami egyszerűen. Ez nem működik például rendesen. Csak akkor ahhoz tényleg az, hogy a feliratot is le kell tölteni, hogyha úgy van, meg akkor átnevezni, hogy akkor ugye megjelenítse a videónál, és akkor hogy most legyen ahhoz internet, és azért jó persze a Netflixhez is kell internet, de mindegy, de hogy egyszerűbb az, hogy alapból ott van a PS3-on elérem, és akkor tévén nézem. Nyilván Netflix se tökéletes, mert például volt olyan múltkor, Family Guy-t akartunk nézni, és így nem működött. Azt mondta, hogy ezt a sort most nem lehet elérni, ez valami random ilyen szerverhiba lehetett. És akkor mit tudom, egy óra múlva már elérhető volt, de akkor épp nem, és akkor néztünk helyette, aztán Futurama meg elindult, és akkor azt néztük. Tehát nem halsz bele, mert annyi más tudsz nézni, csak ugye épp eltervezted, hogy te azt nézed, akkor szarul esik, ha épp nem elérhető. Ez annyira ritkán, mert kétszer fordult elő velem ilyen, egyszer Star Trek-et akartam nézni, és az nem volt elérhető, egyszer meg ez. Tehát nagyon ritka, de el is előfordul, meg ha nincs interneted. Szerencsére nálunk nagyon megbízható a szolgáltatás, tehát nem megy el. Csak lehetőleg ritkább esetben. Hát jó, de akkor is megáll az élet, szóval... Valóban. Internet akkor. Tehát ez az újfajta Maslow piramis, ugye, hogy az első szint amúgy azt mondja a legfontosabb, ami kell, hogy azért ezt hát az alsó szint, az étel, igen, az alatt van a wifi, és az alatt a rezsicsökkentés. Ja, de akkor ennyit a streamingről, ahová így a PlayStation... És ugye ez játékban szerintem baromi jó dolog lenne tényleg, hogy nem kell letölteni semmet rengeteg. Épp ott vagyok most, hogy a kicsi kis 320 gigás talán a PS3 simán betelt más. Nekem az 500 gigás, tehát ennyi. Tehát nem hogy nem lehet megtölteni, ugye... Tehát az ember úgy bánik a tárhellyel, mint tehát a levegő, tehát kitöltjük a rendelkezésünkre álló teret, és tényleg nagyon durván. Úgyhogy teljesen tök jó lenne az, hogy én most akkor csak elindítom
ugye online szolgáltatás. Ugye volt már erre ez a OnLive nevű szolgáltatás, ami PC-n működik így, csak ahhoz tehát elég durva internet kell hozzá. Meg nálam nem is működött valamiért. Akkor, hát ugye a Gaikai, amit megvett a PlayStation, és abból lett ez a PlayStation-nál, az is egy ilyen szolgáltatás volt. Tehát ez egy elég jó, olyan játékokhoz nem alkalmas ez, ahol tényleg ez a 10 másodperces reflexek kellenek. Hát az főleg mondjuk multiplayer, meg ugye FPS. Hát jó, igen, meg olyanoknál mondjuk egy ilyen arcade stílusú, ilyen shooter valami, amikor űrhajóval. Igen. Az olyanokra nem alkalmas, de mondjuk egy Last of Us simán végigjátszol így, mert ott ugye azért nincsenek olyan fú de durva reflex dolgok. Ja. Tehát ott az van, lopakodsz meg minden része, tehát ugye ott nincs 10 másodperces maximum, itt fél másodperc alatt elküldődik és vissza is ér az adat azért. Tehát jól megoldották már ezt. Szóval az a baj, hogy úgy fel, hogy ez legalább még egy évek kérdése azért, hogy ez rendesen működjön. Hát elvileg ez nyáron elérhető lesz ez a szolgáltatás. Az oké, ez a PS4, tehát még elég ide van szűkítő, azért ezt úgy érzed. Az, hogy nekünk is még elérhető legyen, egyrészt az kell, ez még egy PS4 is. Elvileg most a Sony abba a jövőben gondolkozik, hogy ez a PlayStation-nál végül is egy olyan szolgáltatás lesz, amit bárhol elérhetsz. Tehát mondjuk az lesz, hogy tényleg előtúrod a laptopodat, mondjuk nyilván egy jobb laptopot, és azon is tudsz mondjuk egy PlayStation játékkal játszani. Az úgy már érdekesen hangzik. Elég ütősen hangzik. Hát nyilván PlayStation 3-mal, de aztán mondjuk lehet, hogy amikor kijön a következő PlayStation, vagy később már a PlayStation 4 életében, elérhetőek lesznek rajta a PlayStation 4 játékok, és akkor tényleg egy akármilyen dzsunka PC-n tudsz majd nyomatni, mit tudom én, Last of Us 3-at. Ha már tényleg itt akkor a PlayStation 4-ről beszélünk, akkor beszéljünk most mondjuk ezekről az új konzolokról, azt mondja, ezt is felírtam, vagy legyen inkább akkor az milyen játszunk éppen. Hát akkor most gyors, akkor Next Gen konzol. Nézzük a konzolokat, hogy az én véleményem az, hogy most lenne mondjuk valaki ad nekem 200 000 forintot, hogy akkor tessék, vegyél belőle valamit, én nem konzolra költenék. Nyilván, de ha muszáj választani a három közül, akkor szerintem most még a márkahűség miatt a PS4. Nem tudom megindokolni konkrétabban, mert... Én nagyon jól meg tudnám indokolni helyetted is, hogy miért nem mondjuk Xbox One, mert most itt az a kérdés. Én egyébként, az én meglepő válaszom az, hogy Wii U-t vennék. Hát jó, azt tudtam, igen. Azért, mert tényleg kevés játék elérhető rá, azok viszont azok a kőkemény Nintendo cuccok, amik baromira jók. Tehát pont nem is olyan rég néztem végig egy kis részletet a Super Mario 3D World nevű csodálatosan rövid és lepörög a nyelvről a játékról, és annyira fan az egész, hogy ez valami borzasztó. Tehát... Hát a nagyon ugye a Wii U-nak, bocs, hogy közülálok, ami a többi konzol, vagy másik kettővelhez képest, hogy kompatibilis abszolút a Wii-s játék. Ja, hát igen. Sőt, még a kontrollerrel is, hogy aztán pláne. Igen, persze például ez is, hogy nekem van egy Wii 2 kontrollerrel, az kapásból, akkor nem kell venni. Azért ez zseniális, ez nagyon szimpatikus volt benne. És közben például pont láttam egy játékot teszteltek, hogy a Zombie U, talán, hogy az is eléggé szimpatikusnak tűnt nekem, hogy abszolút... Nekem is, ez a nagy különbség kettőnk között például, hogy egy abszolút Nintendo fan vagy. Hát de túlzás, tehát nagyon... Ebben is én kicsit látens fan vagyok, most kezdek jobban belemenni, de... Nagyon jobban belében Mario, meg igen. is, hogy mit tudom én, tehát, és én meg ebben eléggé kiestem eddig, és most sem érzem azt, hogy tehát most így átnéztem nagyjából mi elérhető így Wii-re mondjuk, tehát most nem régen tényleg elkezdtem kb. Foglalkozni azzal, hogy milyen játék van Wii-re. Mivel tudnék játszani, vagy úgy. Super Mario Galaxy-t abszolút ajánlom. És nem keretett fel sok minden az érdeklődésem. Most jól el vagyok egy-két dologgal, majd erről így bővebben akkor még beszélünk is, felírtam egy-két címet. De azért inkább én maradnék talán a PS3 vonalra, meg Xbox is volt ugye. Annyiból egyetértek lehet, hogy a Wii-t én most is, meg eddig is főleg arra használtam, hogy ilyen multiplayer mókák, tehát barátnővel, Mario Kart, Mario Party, ezek annyira szórakoztató játékok, hogy tényleg erre igazán jó. És most kezdem én is felfedezni, például a Wii-nél is mondom ezeket a single player dolgokat, mondjuk, tehát már elkezdtem ugye ez a Zeldának a Twilight Princess részével játszani, így jó 6 éves késéssel, vagy nem is több 8 év, 2006-ban jött ki. A Gamecube egyik utolsó játék volt, és a Wii első játék, tehát mind a kettőre kijött. De ugye Skyward Sword, ami direkt Wii-re. Az azt hiszem 2011-ben jött ki, tehát az sem mai. De ugye most kezdtem el játszani, aztán úgy kicsit
lelankadt a lelkesedésem, nem tudom miért, meg folytatni akarom. De most a Galaxy az, ami nagyon megfogott. Kurva jó. Most így tök mindjárt ugrálunk a témák között, tehát ez nem zavarja. Tehát a lényeg az, hogy annyira tényleg szórakoztató játékok, amelyet hogy baszott nehéz, tehát így idegörlő. Tegnap is nyomtam egy olyan részt, hogy végignyomtam egy baromi nehéz pályarészt, örültem, hogy jaj, megvan, és akkor kapásból volt egy ilyen, mindegy úgy működik ez a hogy néha megjelennek a galaxisok fölött ilyen komet, mi ez, hullócsillagok, Ja. amik ilyen challenge-eket. Meteor. Csupa anglicizmus, Hollywood hírnökségben érzem magam. Szóval ilyen Ja, challenge-eket nem állít föl, és ott például az volt, hogy ugyanaz a pálya, csak sokkal gyorsabban mozgó ellenfelekkel. És akkor még egyszer nekiestem ugyanannak a szar szemét nehéz résznek, és így ilyen 20 élet elvesztése után, mondjuk úgy volt megoldva direkt, a pálya elején volt egy vanap, ezért gyakorlatilag mindig ugyanannyi élet végeztem. De egy ilyen 20-30 újrapróbálásra végére is jutottam, de már így a végén tudod, az a eldobnád azt a szar vírimótot. Tévét törjük össze meg a vírimóttal. A kedvencem, hogy a nunchuck és a vírimót így tökéletesen alkalmas arra, hogy így felakazd magad. Erre nem is gondoltam venni, csak az asztalba sikerült belevernem, teljesen véletlenül majd. Tehát annyira beleértem magam, azt, hogy Red Steel-rel játszottam. Most de te rajta hagyod a kotont, vagy neked nincs is? Levettem a kotont. Én utálom a kotont. Ez egy másik téma, ezzel most nem fogunk foglalkozni, hogy védekezhetünk kotonnal is. Szóval, hogy igen, tehát én nem hagytam rajta, lehet rajta kellett volna egyébként, mert valóban így sikerült belevernem az asztalba, annyira helyesen kardoztam. Aztán meg egyszer pofán is vágtam magam, aztán amikor rémen kapcsán volt. Tehát ezt akartam, mert először eszembe jutott közben, hogy ne felejtsem, hogy meg az asztalra ütöttem, majdnem csak 2 ujjal. Szerencsére, hogy a Bruce Lee-met 2 előtt volna. Hogy igen, party játék azért alapvetően, bár nyilván van egy csomó, ami egy játékos játék. De én alapvetően ez a magányos farkas játékos vagyok még mindig, és erre meg inkább alkalmas szerintem a másik kettő. Abszolút. Én is PS4-et vennék, realitásban gondolkozva először PS4-et vennék, és hogyha lenne még rá pénzem, akkor Wii U. Hát igaz, 5 éve én sem gondoltam volna, hogy egyszer elérem azt, hogy mind a 3 konzol az előző generációból meg lesz. Már pedig most itt van szépen, neked megvan. Alatt ott van mind a 3, Xboxon is működik még igazából, bár nem minden játékot tudok rajta játszani, de működik. PS3 is megvan, ami teljesen jó, modern, mert 2 éve vettem csak talán, meg most egy Wii is, ami szintén egy profi és gépecske, úgyhogy most tök jó tudom mind a 3-at tesztelni, de ismerem mind a 3-at most valamilyen szinten. És tényleg, tehát most játszottunk délután a barátnőmmel a Rayman Raving Rabbids-el, ami szintén abszolút az a party játék, Win. És csak egy kontrollerem van ugye egyelőre, majd kéne venni egy másikat is, mert ugye az igazán munka, de így is egymásnak adogattuk, és tök jól el voltunk vele, hogy ezzel a hülye mozgással ketten összejátszottunk. Tehát volt egy olyan, amikor ugye egy ilyen répalével, persze répalével kell ugye szemben ölni a nyulakat, és akkor az a lényeg, egyik kezeddel így pumpálod a répalevet, a másik kezeddel meg célzol. Na most Fanninak nem ment a célzás, nekem az megy, és akkor mondtam, de én nem tudok egyszerre figyelni mindkettőt, mert egyszer próbáltam és elkezdtem, volna, akkor Fanni tett pumpát, és ő 2 kézzel elkezdte egy nagyon keményen drázni a kontrollert, én megcéloztam a másikkal, hogy ilyen profi módon egyedül, és így baromi egyszerűen teljesítettük, tehát hogy 1 percig kellett aztán kibírni a támadó nyuszik hadát, és mi 2 percig majdnem csapatmunkával, és még edz is minket abszolút, tehát. Úgyhogy teljesen, ahogy mondtad te is, igen, ez a csapatjáték, ez a multiplayerben. Ugye szilveszterkor is játszottunk, azt hiszem, meg azóta is volt hát egy először, a Mario Kart például, tehát kicsit csapnak az emberek, azért, hogy úgy van, de igen, teljesen jó. Mario Kart az még lehet mondani, hogy összehozza az embereket, de Mario Party az, ami gyűlölitek egymást. Tényleg a végén borzasztó. Ez az, amelyiket olyan szinten hiányzik a PS3-ból, ami tényleg viszonylag egy hardcore konzol, tehát abban nincs meg annyira ez a mókázás, legalábbis nem jellemző. Kevesebb, igen. Ott is van azért egy Udano Jack például, kicsit más formában, ez mégis egy vicces csapatjátékos. Igen, azt vágod, hogy az nem egy... Tehát Európában nem tudom, nem merném azt állítani, hogy enyém az egy őrült példám, mert nyilván nem, de az csak Amerikában adták ki. Ezt én amerikai Amazonról rendeltem, és tényleg az egy baromi jó játék, és szerintem nagyon kevesen ismerik itthon. Hőnepen jó, tehát You Don't Know Jack. Még egyszer, ajánljuk. Jó. Ilyen quiz játék?
Kvízjáték, csak egy kis csavarra. Igen, tehát konkrétan tényleg nagyon, hogyan mondjam ezt, ez a fingos poénok szintjén mozog mondjuk. Igen, de tehát az, hogy van rajta tényleg egy ilyen csavar, hogy idióta játékvezető, aki folyamatosan fikázza a játékosokat, és kemény poénok vannak benne, sokszor felnőtt. Sokszor meglepően szofisztikált poénok. Igen. Meg ez a, nagyon ez a ilyen culture. Hát az, hogy tényleg ez a pop culture populáris kultúra köntösbe öltöztetett magas kultúrai kérdések a legjobbak. Például, amikor mit tudom, Bugs Bunny-val kérdeznek matematikai kérdésre, ilyen, tehát egészen elvetemű dolgok. Szép benne az, hogy tényleg nem feltétlenül az a nehéz benne, hogy egy kérdés megválaszolja, hogy megértsd a kérdést. Igen. És ez baromi sokat tud segíteni akár egy egyetemi ZH megírásában is, ahol a szövegértéssel vannak problémák. Az tény, hogy szövegértés nagyon fontos, mert én azt vettem észre, hogy sokszor mi a kis angol tudásunkkal jobban megértjük, mint anyanyelvi angolok a kérdéseket, mert mi jobban elgondolkozunk mondjuk egy kérdésnek a mondat szerkezetén, vagy akármi, mint egy angol, aki csak így néz, hogy mi van? Ja igen, tehát az írha haveroddal. Hát igen, vele is, meg mondjuk néztem elég sok videót is, ahol anyanyelvi angolok játszanak vele. Volt ennek ellenkezője is, amikor ugye mi ezt valószínűleg jobban tudunk angolul, mint egy-két ismerősünk, akik együtt játszottunk, és ő meg lazán eltalálta azt, amit mi nem túlagyaltuk már, és eltaláltuk értelmezni fordítókat, ő meg betippelt valamit tök jó. Szóval ez is van. Szerintem akkor ugorjunk, tehát hogy milyen játszanánk, szerintem nincs játék PS4-re egyelőre, tehát nem sok minden. Hát, indie játékok főleg, ugye? Tehát, Octodad, de az még PC-n is. Ami meg fog jelenni, azt tudunk nyilván most akár egy Watch Dogs jut egyelőre eszembe, Watch Dogs, ami PS3-on is megjelenik, szóval. Most gondolkozok PS4-en, mi az, amivel én is néztem, hogy szívesen játszani. Xbox 1-re jut eszembe, Xbox 1-re névről ne is beszéljük már, tehát hagyjuk az Xboxot, ez egy vicc, de... Titanfall vagy? Igen, a Titanfall. Nagyon csúnyán mondtam, Titanfall. Tehát az is, tehát néztem róla egy angolosak vagyunk. Titanfall. Hogy kell mondani? Titanfall. Az a Titanfall. Titanfall. Egyébként úgy, hogy így fogják hívni a magyarok. Titanfall. Mint tehát, a Call of Duty. Az is Call of Duty. Ahogy így leszültem, nagyon ugyanaz, mint egy Battlefield. Ha már egy szép kiejtésnő. Csak tudsz benne a falon futni, mert be tudsz néha szállni egy ilyen nagy lépegetőbe. Na ez engem például pont kurvára nem rángat. Tehát vannak az Xbox One-on olyan játékok, amik rángatnak, de ez például pont nem az, amire mindenki ráizgult. És ez az, hogy engem se, és akkor ezt próbálják meg húzó címnek adni. És nem azt mondom, hogy ketten reprezentatívak vagyunk, de hogy most komolyan egy olyan játék, aminek a kampány az abból áll, hogy minden... Megint egy shooter. Hát az hagyjam csak shooter, mert lehet jól csinálni azt is, de hogy a kampány azt meg abból áll, hogy minden pályán, vagy van kampány benne, ez már röhely egyébként, hogy minden pályán érkezik ugye egy helikopteren a csapat, és akkor ledod a téged, és meg kell ölni a másik csapatot. És tényleg ennyi a sztori igazából, hogy van két szemben álló, és csak kettő, tehát nincs túl bonyolítva, ketten vannak, és azok utálják egymást. Nehogy össze zavarodjál! Nem szabad. És akkor ennyi igazából tényleg, és ugyanaz, ami már eddig is volt, az újítás, amit mondtam, a falonfutás, meg egyébek, kicsit ilyen parkörös, ugye ezt így a Szirmaik is kifejtette elég jól a game deal-odás kritikájukban, meg gameplayükben. De nincs benne sok újdonság, és akkor ezt egy húzó címnek szánták, tehát ez az szomorú. És hogy rá is világítottak még szerintem nagyon jó gondolatként, hogy sajnos tényleg amiben előre tudott lépni egyelőre tehát a Next Gen konzolok, PS4 és mondjuk az Xbox 1, az a grafika, ami meg semmi szerintem konkrétan, tehát tényleg... Nem semmi, nem a legfontosabb, illetve... Tehát inkább ez a... Van grafika és esztétika. És igen, és nem marha nagy különbség van. Marha nagy különbség van, tehát ugye nyilván NES-en is lehetett esztétikus játékot csinálni, aminek szaragra úgymond grafikája. Igen. És ma is lehet olyan gyönyörű szép grafikájú játékot csinálni, aminek kurva szar az esztétikája, mert egyszerűen hiába az meg 80 millió poligomból áll, hogyha úgy néz ki, mint egy... Tehát mondjuk például LMV, amit te mondjuk azt nem szeretsz. Aha, nekem az bejött azért. De az meg olyan arcmimikájuk van az embereknek, hogy mindenkit játszott. Steven Seagal kb. Nicolas Cage. Nem, Steven Seagal. Mindenki Steven Seagal, mert mindenki ilyen... Nem mindegy. Szóval azért mondom, hogy nem feltétlenül. Tehát az is egy szép grafikájú játék, de például nekem így kiráz tőle a hideg, hogy ránézek a balt arcú emberekre.
Tehát, hogy nagyon sok mindentől függ egy játéknak a grafikája. És igen, és ez az, hogy nem a technológián múlik ez a grafika, és azért mondtam azt, hogy igazából a grafikával fejlődik, vagy még ugye abban sem, mert az, hogy szebb, az nem jelenti azt, hogy az most szép is vagy jó is. Tehát, hogy ami teljesen jó, például most... Hát akár egy Wien a Skyward Sword. Tehát pont, ami ugye az egy Wii messze elmaradt a konzoltásaitól, technológia szintén, és ehhez képest ott van az egyik Zelda játék, amivel játszottam, a Skyward Sword, ami... Gyönyörű, ami tök jól néz ki, tehát nyilván nem ez a 80 millió poligon, amit említettél áll, nincs meg nem látsz el 6 kilométerre, csak mondjuk tehát kicsit ködös a háttér. Az, ahol éppen vagy. Tehát az olyan mesélés, rajzol, nem is rajzol, tehát mint egy jól tenni mesévilágban. Erőt eszembe, ami abszolút már csúcs ennek, az például a South Park játék. Ja, ami igen, tehát a maga egyszerűségével pont úgy néz ki, mint a rajzfilm. Igen, de nyilván a technikai háttere is komoly azért a dolognak, az úgy nem értek, de hogy az sem arról szól, hogy most az micsoda durva megjelenítése van. Vagy milyen arcmimika van benne, amikor kis papír szájak váltakoznak a ja, hát és hogy ehhez képest zseniális az, hogy úgy néz ki, ugye, mint a rajzfilm, és hogy ez tök jó. Tehát most ennél jobbat így nem tudnám mutatni nekem így hirtelen, mert azt érzem, hogy a rajzfilmben vagyok benne, teljesen jól működik. Szóval igen, tehát ennyi a grafika lenne az új Next Gen konzolokról, hogy még amit én láttam most így ezt a kevés időt, még inkább a Wii U feltettek az érdeklődésem a szójáték kapcsán, a Wii U abszolút. Mondom nekem most például az új Mario Kart, a 8, az kurva jól néz ki. Na most egy kis szünet. Ja. Tényleg leállítod még egyszer azt akkor játékot beszélni. Hello. Csodálatos, epikus kezdés. Tehát akkor az a harmadik része az első résznek. Majd kivágjuk legfőbb. Tehát akkor... Igen, arra is gondoltam, hogy majd lehet kéne egy új intrót, amit esetleg bevágok az elejére, mert akkor még kurva lámpalázás, akkor sziasztok! Megcsinálunk mindent. Jó, na. Tehát akkor beszéltünk akkor most már nagyjából a Next Genről, akkor beszéljünk a jelenlegi vagy az előző, most már tudom igazából a Next Gen is már most van, ugye, úgyhogy akkor... Igen, ez mindig megzavart, hogy Next Gen, Current Gen, mi számít minek? Ja. Már rég nem Next Gen a PS4, mert már az a mostani generáció, tehát most már, na mindegy. Mindegy, te akarsz, hogy most mivel játszunk éppen? Most éppen semmivel, mert ugye beszélünk. Hát én ugye elég sokat dumáltam a Super Mario Galaxy-ról, nagyon többet nem tudok elmondani, csak az, hogy kurva fan. Érdemes vele tényleg elkezdeni, már aki nem játszott vele, már 2008-as játék? Nem is tudom amikor, de elég régi. Tehát olyan, hogy Wien-tól most tehát hiába van ott a PS3. Hát PS4-en legutóbb ugye a GTA 5-öt toltuk. 3, az. PS3-on a GTA 5-öt toltuk. Igen, az közös tapasztalat, az élmény volt. Az kurva ütős volt. Azt kell, hogy mondjam, tényleg a... Igen, tehát hozzá kell egy kis megjegyzés, lábjegyzet, hogy Bobo nagy GTA rajongó azért, nagyobb, mint én legalábbis. Hát, igen. Szinte mindegyik részre játszottam, mondjuk én is, és szerettem is, de nem annyira mondjuk, mint te. Mindig úgy voltam, hogy oké, jó, de még ezért valami hiányzik. Na de a GTA 5 az kicsit megadta azt, ami hiányzott eddig. Ez a komplexebb sztori, és komplex, az az, ami tényleg jobban összeköti egyrészt a karaktereket, meg ugye a különböző küldetéseket. Ez eddig nekem hiányzott, tehát ami ott volt például a Red Dead Redemption, ami oké, nem GTA, de ugyanaz a... Mert szerintem a legjobb GTA, még most a GTA 5 végigjátszása után is a Red Dead Redemption. Igen, tehát nekem az, hogy valakok lovak vannak, meg cowboyok, attól még az GTA. Az GTA, igen. De hogy igen, tehát azt nagyon szerettem én is, de hogy az volt a bajom, hogy tehát amikor megcsinálta az elején még mondjuk 5 küldetést egy ilyen farmer csajnak, akkor azzal a farmer csajjal nem találkozta egészen a játék végéig. És akkor megjelent és kész, a vége volt nagyjából, tehát hogy így nem igazán fűződnek össze a dolgok, hanem igen, akkor egy régi GTA hagyomány, és hogy akkor... így találkozó emberkékkel, aztán vagy meghalnak, vagy úgy szimplán
nem találkozol velük többet, kész. Na most ez így változott az 5-ben elég komolyan, de itt azt éreztem, hogy tényleg, ugye van a 3 főszereplők, folyamatosan haladnak egymással, igen. Találkozgatnak, váltogathatsz köztük, tehát ez tök jó. És nekem tehát ez így nagyon bejött, nem azt mondom, tehát nem egy korszak alkotójáték vagyok, tehát nem egy évjáték. Inkább egy korszak összefoglaló játék, hogyha lehet ilyen. Hát ha már GTA, akkor legyen ilyen a GTA. Tehát... Igen, meg azért is, mert tehát ezen a konzol generáción ennél, nem az, hogy jobb játékot, de így is mondani, ennél jobb játékot nem lehet csinálni, mert vannak ütősebb sztoriú, jobb játékmenetű, szebb grafikájú játékok, viszont az, amiben minden megvan egyszerre ilyen szinten, és emellett jó is, tehát ez a GTA 5. Ennél följebb nagyon nem lehet lépni ebbe a konzolgeneráció, és ezért, tehát majd a PS4-re, ha kijön egyszer, mit te lehet a GTA 6, vagy valami más hasonló játék, akkor az megint csak ez, de az nyilván a vége felé van mindig a konzolgenerációnak egy ilyen játék. Jól, tehát ha emlékszel, akkor a GTA 4 ugye az elején jött, amit akkor ugye mindenki istenített, tehát 10-ből 10-et kapott IGN-en, meg mindenhol, és mindenhol azt mondják így utólag, hogy azért nem volt a legjobb játék a Földön, valljuk be. Finom, szóval nemrég betöltöttem, hát egyrészt 4-et is, aztán viszonylag régebben. Én nemrég játszottam végig, és tényleg jó játék, de nem az igazi. De amit nemrég az a Meleg Tony, és hogy hívják, DLC-s GTA kiegészítő, tehát hogy az a játszottam nemrég, mert azt nem játszottam még, tehát játszottam ugye a GTA 4-et is, meg a mi volt az a másik? Lost and Damned. Azt is végigjátszottam, és az nagyon tetszett is, meg különösen tetszett az a motoros téma, nagyon bejött. A 4-et is szerettem, de ezt a Tony ezt kimaradt, és akkor ez voltam, akkor játszom vele. És hát pontosan amire emlékeztem, hogy nem foglalt le az, hogy most autókázok egyik helyről a másikra, és aztán van egy 5 perc lövöldözés, aztán megint. Tehát hogy nem éreztem annyira jónak, és ez volt a 4-jel is a benyomásom, amikor újra játszottam egyszer, hogy már nem foglal le. Először még tök jó. Na és az 5-ben viszont ez volt a jó időség. Nagyon hogy, változatos és hogy nem büntet annyira például. Tehát nincs az, hogy ha elbaszol egy küldetést, akkor megint visszakerülsz oda, ahol mondjuk felveheted a küldetést, plusz a kórházba kerülsz mondjuk, onnan elmész felvenni a küldetést, vagy ugye a 4-ben volt már valami újdonság, de sokat nem segített, és akkor elautózgatsz megint 10 percen keresztül, és ma az autózást én annyira nem élveztem például, és akkor megint újra szenvedsz végig egy ilyen eléggé leegyszerűsített lövöldözős rész. Szóval az 5-hez képest nekem az egy nagy újdonság volt, és az itt teljesen pozitív változásokat hozott. És meglepő módon tényleg megszerettem a szereplőket is, tehát mind 3-at. Pedig eléggé ellenszelmesek tudnak lenni, ugye? Igen, egyébként, ugye nyilván azt a spoiler alert, de a GTA 5-nek ugye nyilván a legjobb befejezését választotta, ami így kicsit idegennek hatott a sztoritól. Tehát az, hogy végig éreztem, hogy valami felé terelget a játék, hogy valakinek itt meg kell halnia. Elég durván terelget, vagy emlegetik is konkrétan, igen. Hogy Trevort meg kéne ölni, mert őrült. Igen, végig azt hittem, hogy az lesz a vége, hogy Trevort meg kell ölni. És erre fölajánl a játék egy választást, és nyilván szerintem a játékosok 98% azt fogja választani, hogy hát nyilván nem akarja kinyírni se Trevort, se Michael-t, mert miért akarnád kinyírni a két akivel te is játszottál, tehát gyakorlatilag önmagadnak érzed őket valamilyen szinten, vagy magadénak. Tehát Trevort is szereted a maga őrültségért, Michael-t is szereted a maga hülyeségeiért, és nyilván nem akarod egyiket csak kinyírni, viszont úgy lett volna szerintem ütősebb a GTA 5, ha nem hagy választási lehetőséget. Tehát ha a végén az meg ki kell nyírnod Trevort, vagy tényleg akkor felajánl egy választást, és tényleg választanod kell Michael és Trevor között, és nem tudod megmenteni mind a kettőt, mert ugye elveszti a súlyát a történet. Nekem a Red Dead Redemption azért a kedvenc játékom, mert a végén megmerte azt lépni, bazd meg, hogy meghal a főszereplő. Ennél tökösebb húzást azóta se láttam videójátékban. Úgy ér véget, hogy akármit csinálsz, megölnek. Nincs választási lehetőséget, meghalsz.
Mondjuk ez nem feltétlenül jó szerintem, ez akkor jó, hogyha van választási lehetőség, viszont nehezen tudod elérni a jót, úgymond. Tehát egy Mass Effect például megint nem jó példa, mert most hagyjuk ott, hogy milyen befejezések voltak, tehát, de hogy például ott is meg lehet menteni Shepardot, viszonylag nehezen. Meg van más játék is, most nem tudok így értelem mondani, de hogy Shepardot se igazából nehéz megmenteni, mert ha már végigviszed a játékot, végigviszed a DLC-ket, akkor lazán megmenekül. Na most ugyanígy a GTA-ban is egy viszonylag egyszerű küldetéssorozattal meg lehet menteni mindenkit, ami szerintem akár még rendben is van, de akkor tényleg igazad van, hogy elveszi kicsit a súlyát. Amíg szerintem kizárt, tehát Michael-t megölni hülyeség. Tehát hogy abszolút ellentmondott volna a, hogy hívják a srácot? Hát Franklin. Tehát Franklin személyiségének abszolút egy ellentmondott volna, hogy az az ember, akit ő megismert és belevitte ebbe az egészbe, pont azt öli meg. Mint Trevor, akivel nincs semmi kapcsolata valójában. Tehát Trevort megölni Franklin teljesen jobb befejezés lett volna. Igen. Nyilván még sajnáltuk volna, de hogy élet volna a sztoriba, főleg, hogy Michael is jobban járt volna vele. Az, hogy Franklin kinyírja a Michaelt, az abszolút nem fért volna bele, mert ő neki egyfajta apakék volt a végén is. Bár csalódott benne nyilván többször, ez azért az még ugye elment volna. Szóval, hát igen, ez így rajtunk múlik, ránk bízták ezek szerint, ez nem feltétlenül baj, hogy ránk bízták. Szerintem ez így viszonylag rendben van. Amit nagyon megoldotta szerintem ezt a témát, az a Heavy Rain, amit sokan fikáznak, hogy igazából csak egy interaktív film, vagy mit tudom, miket hoznak fel. Az még akkor volt, amikor nem szoktak hozzá, hogy manapság a játékok egy része az interaktív film. Igazából nem tudom, hogy egy pont miért nem interaktív film, akkor kecsőben mozogsz. Amikor RT, és akkor kapaszkodsz fel a jég. Beszélek egy kis játékról, a The Last Story-ról, amivel most játszom éppen, na, hogyha valami, akkor az egy interaktív film, és nem is interaktív szerintem eléggé. Szóval egy Heavy Rain, ami meg tudta csinálni azt, egyrészt, hogy a 4 főszereplőnek köszönhetően, hogy minden 4-et tudsz játszani, még GTA-hez hasonlóan, hogy lazán ki tudja nyilatni őket. Tehát, hogyha nem játszol elég jó, vagy nem az, hogy jó, hanem hogy mondjuk tényleg elbaszol a döntéseket, vagy csak nem olyan döntés hozod, ami abban a szituációban megoldja dolgokat, akkor igenis meghat bármelyik szereplő. És neki azért súlya van, mert őket is meg tudod kérdeni, mind a 4-et. És aztán a végén is tehát befolyásolja a dolgokat az, hogy te mit tettél előtte. Na most nekem szerencsém volt, meg én játszottam azt, amit ugye elvártam magamtól, hogy én szeretek játszani, és így megmenekült mindenki. Spoiler alert, megint szinte mindenki. Az már a játék sztoriából következik, hogy valaki nem élte túl. Igen. De egyrészt én meg azt nem tudtam, hogy ő fog csak meghalni mondjuk. De szóval ott megoldották azt, meg tudták oldani, hogy mindenki veszélybe legyen. Ez egy izgalmat adott a játéknak, most nem tudtam, hogy ki fog meghalni, és hogy mikor vagy hogyan. És szóval szerintem nagyon jó példa, és nagyon ritkán tudják ezt így megcsinálni. Hasonlóan jó volt talán még például a Mass Effect-ben, az első részben például különösen, hogy a másodikban már eléggé passzív volt szerintem a részvétel, de az elsőben ugye abszolút aktívan rajtad múlt, hogy kihal meg ugye Igen. Hát akár Rexet is behozhatjuk ide, ugye ott is rá kellett beszélned, hogy térjen már észhez, vagy éppen ugye elég sok paragon pont is kellett talán hozzá, ilyesmi. De konkrétan mondjuk vegyük ugye a ezt nagyon kiölték a későbbi részekbe, hogy küzdenet kelljen azért, hogy elérhetőek legyenek azok a dialógus opciók, hogy meg tudj menteni valakit, vagy ilyesmi. Szóval például Rexen kívül azért durva volt például ez a Kayden Ashley választás, ugye, ahol rád kényszerítették azt, hogy valakit meg kell ölnöd tulajdonképpen a csapatásért közé, és sokan szidják például Ashleyt ugye, hogy mennyire idegen gyűlölő, akkor Kaydent is, vagy a kis nyomi, vagy mit tudom, de szerintem én baromi megkedveltem mind a kettőt. Tehát Kayden például egy baromi jó havernak szerintem, egy jó haverfigura, érdekes háttérrel. Ashley-vel szintén szerintem komolyan baj, nyilván kicsit bizalmatlan az idegekkel szemben, hát ez van, utáljuk őket, hát Isten, mi is tudunk rasszisták lenni. és igen, sajnáltam ott azt a döntést meghozni, de belevitt egy olyan plusz súlyt adott neki a dolog. Ez tök jó volt. A kettőben ugye azzal, hogy tulajdonképpen a kettőben is tudom, csak úgy halhat meg valaki, hogyha egyrészt tőle ugye meghalhat a Samara úgy, hogyha egy abszolút hülye döntést hozod, és ugye a lánya mellé állsz. Vagy a másik, hogy amikor a végén elkezdenek hullani a csapatásig. Tehát egyrészt már ez elveszi a súlyát a játékkal, tulajdonképpen senki nem hal meg, és akkor a végén meg majd hullanak egy 10 perc fél óra alatt. Igen, nekem egyébként ez egy érdekes véleménykülönbség tud lenni az, hogy mi a jobb, vagy hát igen, hogy mi a jobb, hogy döntést adunk a játékos kezébe, vagy nem. És hát nyilván különböző játék
játékoknál különböző megoldása jó. Nyilván a Mass Effect ugye ezt tűzte ki maga elé, hogy ott mindenféleképp azt akarták, hogy a játékos döntései hatással legyenek ki hatással legyen a sztorira, több-kevesebb sikerre be is váltották. De mondjuk ott a Last of Us, ami semmi döntést nem bíz rád, ő megvan a saját sztoria, és te azt játszod végig. Ez egy inkább, tényleg mint egy film stílusú sztori, ahol nincs választási lehetőséged. Akkor ugyanez a Red Dead Redemption, amiben szintén végigjátszod, és az lesz a vége, amit ők akartak. És szerintem vannak olyan sztorik, amikben nagyon nagy előnyt jelent, hogyha nem ad választási lehetőséget. Tehát, hogyha azt akarja veled tehát szembesíteni akar azzal, hogy mi a következménye azoknak a dolgoknak, amiket a játékban is. Például nekem a Red Dead Redemption arról szólt, hogy azzal a véggel, ami elkerülhetetlen, hogy akármit csinálsz, ha egyszer baromi sok rossz dolgot csináltál az életedbe, egyszer úgyis utolér. Még ezt eljátszottam már a Mafia például, tehát ez nyilván ismétlés. Az elsőben sosem játszottam. Az elsőben pont ez van. Csak tehát így részleteivel. Vagy de jó, ez nem baj, ez nem bűn, megismételni a sztorit, rendre ismételünk sztorikat, de hogy ez ugyanez a kb. A felállás. És valóban, tehát az így tök jó. Igen, tehát ez jutott most így közbe eszembe, hogy a Mass Effect-ben szerintem képzeljük el azt, hogy mondjuk egy interjúk során nem mondják azt, hogy többféle befejezése lesz, meg hogy rajtad múlik, a te döntésed lesz, vagy nem. Azt mondják, hogy egy befejezés lesz a játéknak, és azt mi határozzuk meg. Akkor most miről beszélünk? Akkor most mindenki azt mondja, hogy hú, de kurva játék volt az a Mass Effect. Közben most még mindig annak nem, mert azért még mindig kamionnyi lukak vannak a történetben sajnos. Az egy dolog, de hogy mégis legtöbb azon sírnak, hogy hát ja Istenem a befejezés. Yeah. Tehát, hogy egyrészt miközben szerintem még mindig én is sírni szánalmas kicsit. Sírok kicsit rajta, mert egyszerűen... De nem. Én nem azon, hogy nem volt hatása a döntéseimnek, hanem egyszerűen egy méltatlan befejezése volt. És... De mondjuk ott is volt az ilyen balhé, nem? Hogy kiszivárgott valami korábbi sztoricával, vagy befejezésre. Igen, azt hiszem ott volt az, hogy kiszivárgott az eredeti befejezés, és megváltoztatták egy szarabra. Így van, tehát ott is valami buzinak köszönhetjük. Mind most ugye Tarantino westernjével volt, hogy kiszivárgott, azt mondta, hogy fuck you, nem csinálok filmet. Hát annyira utálom ezt. De nem feltétlenül hisztis, ez az a baj, hogy tényleg ez a kiszivárogtatások már elmennek egy ilyen irányba, hogy miért? Tehát elveszik az emberek örömét. Igen, tehát abszolút nem. Nagyon szóval, hogy ha már egy a sztori, tehát hogy mennyi döntésének a következménye, most az a véleményem, azért már játszottam pár ilyennel, akár a Mass Effect, akár tényleg többféle RPG, tehát Dragon Age is akár mondjuk. Olyan most kifejezetten erre megy rá, tehát nem is szól szinte más a játék, mert játékmenetben abszolút nullák, ugye mondjuk a Walking Dead és a Wolf Among Us, hogy még nem tartunk ott, hogy ezt ki tudják használni. Tehát most például nem is tudom melyik játék volt most az, amit talán pont a Mass Effect kapcsán mondták azt, hogy az emberek sírtak miatta, hogy miért szidják azt, amikor tulajdonképpen a Walking Dead is ugyanolyan. Tehát most egyiket miért magasztalják, amikor mind a kettő ugyanazt ígérte, de egyik sem valósította meg. Tehát, hogy most sokan mondják azt, hogy a Walking Dead mennyire zseniális a sztoria, és hát igenis ki a döntését, de nem hatnak ki a döntését semmire. Semmi különbség. Tehát van egy korrekt sztoria, az rendben van. Nekem ennyi. Egyébként én is ebbe a táborban azok, akik szerint a Walking Dead zseniális játék, és a Mass Effect is zseniális játék, de szar a vége. De azért, mert a Mass Effectnek tényleg, tehát hogyha tök mindegy, most nem, teljesen kivesszük a döntéseket az egész pakliból, ha a Mass Effectet is úgy nézzük, hogy döntés nélkül hová jutsz, vagy hogy nem, akkor is sokkal szarabb a vége, az utolsó résznek az utolsó 30%-a, míg a Walking Deadnek geci ütős az utolsó 30%-a. Egyszerűen annyira kifacsar érzelmileg, de lehet, hogy csak én voltam egy olyan állapotban, nem tudom, azt tudom, hogy én hajnalba fejeztem be, és alig bírtam fölkelni a székből, mert egyszerűen így ki voltam. Tehát borzasztó durván hatott rám érzelmileg, és ezért érzem azt, hogy ez tényleg amellett, hogy kurva sok hibája van a Walking Dead játéknak, tehát szarul fut,
sok baromság van benne, idegesítő dolgok, mint az első részben, vagy az első 10 percben elesett 6-szor, meg ilyenek, de mégis a vége az annyira jó, meg mégis vége azért az egész játékban bizonyos részek, hogy megbocsájtod neki. Tehát olyan színészi játék, olyan karakterek, akiket szeretsz, és tényleg hát ugye Clementine. Aha. Egyszerűen nekem annyira a szívemhez nőtt, hogy tényleg a végén nagyon-nagyon durván hatott rá az egész. Én is leszögeztem, nekem is tetszett, és nekem is van hasonló élmény, nekem is elsőre is már azt eléggé ütött, de még másodszor is, tehát én kétszer végigítem, és például másodszor az volt, hogy akkor ugye Fannival játszottuk, én játszottam, ő nézte csak, és hogy én akkor is majdnem konkrétan nagyon érzékenyen érintett a vége. Tehát, majdnem, de én bőgtem az előző, amikor végeztem, és másodjára igen az lepett meg, hogy ugye mivel már tudtam mi a vége, ezért korábbi részek is, amikor mondjuk Clementine-nal vannak ilyen interakcióid, amikor és így tényleg akkor is így bekönnyeztem, hogy hazzak, tudom, mi lesz a vége a kurva életben. Na igen, tehát nagyon nekem is például az, hogy hatott valami szinte még másodszorra is, de például Fanny konkrétan nem is az, hogy röhögött rajta, de nem röhögött, hanem az, hogy azt hiszem, hogy zavarta az, hogy ennyire nem tudtam befolyásolni, mi történik. Tehát, hogy az is, tehát épp nem értem ezt a megkülönböztetést, hogy te is így a végét emelted ki, meg hogy tényleg viszonylag jó végét, hogy vannak hibái, és hogy mégis ezt elnézték, és évi játék lett, ugye több díjat is megkapott, és hogy mennyire zseniális, sokan magasztalják. És hogy ehhez képest szegény Mass Effect-et a földbe döngölték a befejezésé miatt, amikor meg egy kurva jó játékmenete van mind a három résznek, és jól néz ki, szerethető karakterek, tényleg egy jó sztori van ott is elejétől végéig, és a karakterek szerintem tényleg nagyon jók, ott is megszerettem őket, és egy baromi élvezetes játék, mert nem csak 5 órában, hanem tényleg egy, hát összesen 80 órában, és akkor a vége miatt a földbe lett döngölve, amikor ott van konkrétan egy Walking Dead, aminek az egyetlen előnye lenne az, hogy a döntéseid mondjuk kihatással vannak a sztorira, de a döntéseid nincsenek kihatással a sztorira, és közben meg tényleg ilyen technikai problémák vannak, hogy... Egyébként ez egy nagyon globális problémára vezet vissza az egész, ami nagyon bonyolult, és annyira gyerekcipőben jár még a videójáték, mint művészet, hogy mivel a játék az egy interaktív dolog, mivel ez egyfajta tehát ügyességre épít, meg mindenre, míg semmelyik másik művészeti ág nem, ezért nagyon nehéz különválasztani azt, hogy egy játéknak mi a sztoria, mi a játékmenete, egyéb összetevők. És az történt gyakorlatilag, hogy van most egy időszak, amikor sokkal fontosabbá vált a történet, amit általában a művészetek, tehát mondjuk főleg az ilyen film, ugye a filmhez hasonlítják leginkább a videójátékot, a filmhez hasonlítva próbáljuk értelmezni a videójátékokat. És ezért jött ez, hogy hiába a Mass Effectnek 1000-szer jobb a játékmenete, tehát jobb játék, ha azt veszük, sokkal jobb játék, mint a Walking Dead, viszont egyszerűen a Mass Effect sztoria nem tud olyan erős lenni, akármennyire is jó sztori. Tényleg én nagyon szeretem a Mass Effect-et, baromi jó skifi, csak egyszerűen az, hogy tényleg túl hosszú, úgymond, egyszerűen az egy tényleg egy epikus nagy játék, de azért nem is tud olyan könnyen értelmezhető kis csomag lenni, mint a Walking Dead. Ami egyszerűen egy rövidebb, egyszerűbb egység, amit végigjátszol, és van eleje, vége, voltak döntések is, meg nem is, és akkor ott van. És meg egyszerűen egy olyan újat hozott, amit a Mass Effect, mire a harmadik rész kijött, már annyian utánozták mondjuk, vagy annyira csináltak hasonlót, hogy már nem tűnt akkora újdonságnak, hiába egy nagyon jó játék, egyszerűen nem maragadt meg úgy az emberekben. Ez most megint nagyon arra, hogy ízlések kérdését, tehát nekem is bejön mindkettő, de még mindig azt mondom, hogy inkább akkor egy Mass Effect. És az első évad, amelyik nincs is annyira gondol nekem, a Walking Dead második évad, ami marha csalódás, aztán ehhez képest. Én nem kezdtem el játszani azért. Tehát ott a fejünket fogjuk és sírunk a meghozott döntésektől, illetve hogy az én döntéseim mennyire nincsenek hatása, hogy mennyire hülye döntéseket hoznak a szereplők, és mennyire irreális a reakciójuk az én döntéseimre.
Én ezért is kicsit bánom, hogy a Telltale Games ezt nyomatja, ezt a választás dolgot. Igen, tehát akkor ne hangsúlyozzuk ki azt, akkor hogy igen. rád épül, nem, itt van egy ilyen kamerát. Legyen olyan, mint a sorozat. Oké, van benne az, hogy tudsz beszélgetni, te tudod megválasztani ezt, meg az alakul, ahogy alakul. Nem mondjuk azt, hogy akkor most ez majd te befolyásod, mert nem tudod befolyásolni a sztorit, mert az lesz, amit mi akarunk kihozni belőle. Csak az a baj, ez még úgy magában nézes, tehát tényleg, hogy kivesszük be a döntés, akkor is rossz, mert annyira irreális dolgok vannak benne. Mert tényleg a végére már félget voltak, hogy ne, ez van nagyon rossz. Ehhez képest, hogy a volt Among Us, ami egy teljesen más játék. Nyilván ugyanarra a műfajra épül, mi az a műfaj. Azért az egy jobb élményt adott nekem eddig. Kicsit ugye, tehát a játékmenete is kicsit változott, tehát ez nem azt mondom, hogy akciójátékosabb, de azért van benne pár plusz elem akciódúsabb, azért pörgősebb talán, mint egy igen. És emiatt azért például igen, meg is lepett, a második rész az úgy tök gyorsan eltett. Nem mondanám, hogy túl rövid volt, vagy nem éreztem annak, de hogy úgy pont ez olyan pörgősen, meg minden úgy olyan hamar vége lett, még hogyha ugyanannyi is volt, mint mondjuk az első, de mégis annyira úgy jó volt egyszerűen. Meg ott jobban is éreztem azt, hogy tudok egyfajta karaktert hozni. Tehát, igen, hogy, mint ami ott nagyon érzem ezt, hogy mondjuk mennyire engedett tényleg Big B-nek azt, hogy egy vadállat legyen, vagy mennyire nem, és igen, ez olyan... Igen, és ez az, amitől félek egyébként, hogy itt is aztán meg fogják kötni a kezünket, mert eddig még viszonylag rendben volt, most ez is harmadik résznél tart, talán negyedik résznél nem sokára. És itt is azért átvette egy párszor úgy az irányítást, ami nekem nem tetszett, és aztán ugye mi legnagyobb, nyilván a játék egyik legnagyobb, hogy mondjam, a cselekmény egyik legfontosabb része az, hogy is Big B ember tud maradni, vagy abszolút megint visszamegy a régi ényéhez. És szerintem ebben is el fogják venni tőlünk a választást, ettől félek, hogy akkor... De tudod miért fontos, hogy elvegyék a választást, mivel hogy ez egy prequel a képregényekhez. Ami eleve egy kicsit furcsa ötlet volt nekem, mert tehát nem volt meglepetés annyira, hogy Snow White él a második epizódban, mert az meg tudtam, hogy a képregényekben benne van Snow White. Nekem úgy volt, de nekik nem ismerjük, azoknak így úgy volt, és ez így tudom, Nórinak is abszolút meglepetés volt, vagy hogy a másik, ami aztán, hogy például elveszi a súlyát, hogy nem hal meg benne senki. Nem azt mondom, hogy hallja meg mindenki, de az egy jó sztori, ad egy súlyt a dolognak, hogy a normális keretek között persze, de meghal valaki, vagy hogyha meghal, akkor ne támasszák fel megint. Persze, hogy lehet indokolni az, olyan nehezen halnak meg ezek a felrék, ugye, azt hiszem úgy hívják talán őket. De hogy oké, Snow White halála nyilván akkor az úgy nem történik meg, de aztán utána is volt, aki azt hittük, hogy meghal, de akkor mégsem. Minden szóval, azt a félre jóval pozitívad, de nyilván is egy folyamat, tehát ahogy mondtad, hogy most ugye egy kicsit előtérbe kerültek a sztori, ami tök jó, mert szerintem ezen kell haladni, és egy kicsit ilyen ugyan baby steps érzeteket most, hogy ilyen lassan, de biztosan haladunk, főleg a Telltale talán, meg nyilván más játékkészítők is. Igen, aztán majd eljutunk két vonalon indult el eléggé most a játékipar. Van ez az indisebb játékmenetre rámenő dolog, bár ott is vannak ugye sztorira hajtó dolgok, de nagyon jól. Tehát igazából most az igazi innováció tényleg az indie játékokban van. Tehát mondjuk egy Braid, még mindig nem játszottam végig, csak elkezdtem vele, de egyszerűen annyira jól keveri azt, hogy van ez az kicsit ilyen furcsa, ilyen princessről ír, de közben meg egy ilyen hétköznapi ember szerelm, vagy love story-ja van leírva, és mindezt keveri ezzel a furcsa platformer, puzzle, időkeverős marhasággal, akkor mondjuk a Limbo, amit viszont végigjátszottam, ahol semmi sztorit nem kapsz, mégis ahogy haladsz előre, kirajzolódik előtted egy ilyen nagyon sötét, furcsa világ. Ezek szerintem nagyon viszik előre azt, hogy miről szólnak a videójátékok. Pláne nézőben aztán pont, amit említettünk is már. Vagy a Thomas Was Alone. És egy elég durva igen, jó példa. Azt akartam pont, tehát hogy például pont itt is, amit beszéltünk a grafikáról, hogy az indie játékokban jön ki az, hogy mennyire számít az esztétika és a grafika közti különbség, a minőség meg esztétika, hogy tényleg ott van egy, most akár a Braid is például, ami eléggé ilyen, nem is tudom, 90-es évek alapvetően az ütne szemben. Hát ez a rajz volt, nagyon érdekes. És ehhez képest mégis teljesen rendben van mai szemben is, vagy ami a Thomas Was Alone, ami, hát na, mi ez? Nem kockák, négyzetek és egyéb négyszögek
kalandja tulajdonképpen, és konkrétan több elemük van, tehát komolyabb elemük van ezeknek a négyszögeknek, mint akármelyik Call of Duty karakternek. az egy minimum, de hogy akár még tényleg egy ilyen Mass Effect szintű nagyon durva, igen. És annyira meg is szereted őket a végére. Igen. És négyszögekről van szó, és nem beszélgetnek egymással, nincs semmi kommunikáció, meg nincs semmi interaktivitás, és amit te esetleg velük művelsz, ugye? Úgyhogy az például nagyon nagy dolog szerintem, hogy egy ilyen minimalista játékkal meg lehet csinálni. És valóban az indie szerintem az egyik szál ez az indie vonal, igen. A másik pedig ez nyilván a AAA-s játékok szintjén pedig ez nem a kod szint, mondjuk nem a kod az is persze, arra is hanem mondjuk egy Last of Us, hanem akár egy Last of Us, kicsit keverve ezzel a GTA-s, Mass Effect-es, Walking Dead-es vonallal, hogy a döntéseket előtérbe helyezni, és a sztorit mindenképpen előre. Tehát ez a Wolf Among Us, és akkor most nekik is lesz most az a kettő, hogy a Borderlands, amit nem igazán értek, hogy az úgy miért kell. De teljesen más műfajú játék, nyilván viszonylag jó háttérvilággal. Engem vonz biztos, egy picit. A Game of Thrones kevésbé, ugyanis hát azt még fontos, a Game of Thrones meg úgy értem, mert hogy abból sikerült egy játékot csinálni, mint konkrétan nagyon szar lett. És akkor most ez egy új lehetőség. Hát, amiben legalább nem játszák el azt, amit a Wolf Among Us-szal játszottak, hogy az egy prequel. Most a Game of Thrones az elvileg a könyvek, illetve a sorozat idején játszódik. Úgyhogy arra most nagyon kíváncsi vagyok, mert hogy tényleg érdekel maga a világ is, tehát tényleg nagyon szeretem a sorozatot és a könyveket is. Úgyhogy azt most nagyon várom. Tehát ott lehet, hogy ott még több lehetőség lesz, hogy befolyásolni a sztorit. És akkor az úgy még jobb lesz majd. Nekem az a bajom egyébként ezzel, hogy a Telltale mindig csak olyan játékokat csinál, amik megalapozott világokban játszódik, hogy soha nem fogják tudni azt beteljesíteni, hogy tényleg radikálisan durván megváltoztatják a döntések a végkimenetet, mert egy adott univerzumban dolgoznak. Míg a Walking Deadben lenne a legnagyobb szabadságuk, mert ugye teljesen független a képregényektől ez a másik csapat, tehát itt bármit csinálnak kb. Csak nem gyógyíthatják meg a zombi vírust. Nagyjából ennyi, amit nem tudnak megcsinálni. Ugye a Wolf Among Us-ban ugye eléggé be vannak restriktálva. Ez ilyen volt, ezt nem is hallottam. Tehát meg van kötve a kezük. Igen, meg van kötve a kezük, hogy mit csináltak, mert hogy előzmény. A Game of Thrones-ban megint be lesznek kerítve, mert egyszerűen... Nem feltétlenül, tehát azért az baromi lehetett már könyvben is rengeteg, és például Martinból az íróból ki tudom nézni azt, hogy azt mondja, hogy amikor elé áll mondjuk egy játék egyik készítője, hogy akkor én most ezt a karakter szeretném megölni, akkor ő azt mondja, hogy öljétek. Majd ő is ugye szívva megöl bárkit. Szóval azt ugye tudom képzelni, meg... Vagy úgy tudom elképzelni ezt a Game of Thrones játékot, hogy az a világ viszont teljesen különböző karakterek. Amúgy erős lesz szó, nyilván, valószínűleg erős van szó, tehát nem tudok pontosabb infót még róla, csak az, hogy nem prequel, nem sequel, nem is lehet, tehát ugye azonos időben játszódik kb. És gondolom más szereplőket, tehát nyilván nem a főszereplőkkel, mert akkor már ugye azt kéne eljátszani, már volt, az meg fölösleges lenne. Úgyhogy ebben bízom, hogy az jó lesz. De most a Wolf Among Us valami 2 részével várok, most már hamarosan jön az új, nem? Hogy júniusban? Június elején azt hiszem, hogy azt, hogy 2 hónap most ugye az általános, és akkor... Tehát abban is bízom, hogy jól fog befejezni, a Borderlands az nem érdekel, aztán majd nézzük, mi lesz a Game of Thrones-szal. Kicsit azért túlvállalták magukat, úgy érzem, tehát technikai szinte elég bének, konkrétan a Telltale. Azt így lehet mondani, nagyon bének, tehát hogy ami... Nagyon szarok szerencsétlenek. Szörnyű, tehát ez a frame rate az nálunk az tragédia. Nem, nekik újra kéne írniuk a motort. Tehát egyszerűen egy másik, vagy szép, tehát szépen, az rendben van, szép, tehát hogy jó stílusú grafika, de az, hogy tényleg a játék... Fél órát várni, az meg 2 arckifejezés között, tehát hogy ez fáj, nagyon fáj. Na jó, ezt most elég durván kibeszéltük a témát. Nagyon durván, szerintem ebből majd sokat ki kell vágni, kurva hosszú lett. Volt 2 20 perces, és ez az meg még egy fél óra. De akkor annyira nem vészes. Akkor a Galaxy-ról igazából beszéltél, akkor megemlítenék gyorsan 2. A Last Story-t, azt tudom micsoda. Igen, tehát ahogy mondom, utána is néztem ezeknek, vagy most ilyen V-top listát néztem, és nyilván benne volt rengeteg Mario. Nyilván a Red Steel, ami érdekelt, mert azt még emlékszem, amikor a V megjelenés előtt már azt, hogy reklámozták, hogy majd a Red Steel, ahol tudsz majd karozni, mondom, hú, de jó lesz. Az a játék nagy lebőgés volt, ahogy emlékszem.
Tehát tragédia volt. Ehhez képest a második részről már jókat hallottam, és akkor voltam most adok is neki egy esélyt, és tök jó, tényleg. Tehát izgalmas, konkrétan az, hogy így hadonászok nagyon lelkesen a kontroll, és úgy azt nézem, hogy tényleg, hogy így pozolok be, akkor védem a támadást, ha máshogy, akkor meg tényleg csapítól közben lehet lőni is, ugye pisztolya, mert na ez a durva egyébként, tehát mit kell adni egy férfinak, hogy boldog legyen? Hát keverjük a westernt a szamurájjal, és akkor tulajdonképpen tényleg ennyi a játék, tehát hogy lehet bele karozni is, meg egy kolttal lőni, egy ilyen western szamuráj skifi a világ, mert tulajdonképpen tényleg kicsit ilyen skifi hangulata is van, keverve legalább 3 stílus, ami nem baj. És elég jól kihasználom ugye a végének az irányítását. A sztorit így annyira még igazából nem tapasztaltam, meg az irányítás azt tök jó pofa, és nagyon tetszik, szerintem ezen a vonalon kéne valamilyen szinten haladni aztán. A másik a The Last Story, aminek pont az ellentéte olyan szinten, hogy abszolút nem használják ki a Wii irányítását. Tehát egy az egyben, mint hogy egy PS3 kontroller lenne a kezembe, úgy kell irányítani. Egy oldalon üzétbe kell... Nem is az, hanem az, hogy nem kell hadonászni semmit. Tehát mindig csak a joystickkal szórakozom, a hangokat nyomkodom. Ennyi. Úgyhogy abban nem igazán érzem azt, hogy ezt most miért kell csak Wii-re kiadni például. Ugyanakkor a sztori az eléggé rendben van, nagyon rendben van, nagyon tetszik. És bár egy kicsit ugye klisés is helyenként, aki nem bír az átvezetőket, az ne játszom vele. Pontra azon rögtön most elmondom, mert ugye ez kicsit egy JRPG, de kicsit, tehát nem az a Final Fantasy stílusa van a harcnak, hanem viszonylag real time, egy-két képesség használatakor lehet ugye állítani az időt, meg alapból az volt nekem fura, hogy nem kell támadást nyomni, tehát a gombot, csak úgy magától támad, amikor ott van közelben az ellenség. De ezt lehet állítani manuális támadásra, csak nem annyira kényelmes. De ugye egész izgalmas megoldották is a harcot. A grafikában negatívum az, hogy amit beszéltünk, hogy ez például nem egészen esztétikus nekem. Tehát Wii-hez képest rendben van. Milyen stílus? 3D-s vagy 2D-s? 3D-s abszolút. Ez alapvetően Final Fantasy, tehát még 10-et képzeld el például, vagy 12-t, még ez úgy néz ki. Csak ez olyan szürke, és nem olyan szép, mint például egy Skyward Sword, mondjuk, akármit szintén is. És akkor az átvezetőn ott rögtem el magam, amikor egy ilyen folyosóról beértem, egy átvezető után, mentem 3 métert, átvezető. Átvezető után egy ajtó elé kerültem, kinyitottam az ajtót, átvezető. Viszont ami pozitívum az az, hogy például egy Metal Gear Solid, amit én nagyon nem tudok szeretni, már most egy 4. rész például, hogy azzal ellentétben nekem viszonylag izgalmasak az átvezetők is érdekesek, tehát ezzel nincs nekem bajom. És maga a játékmenet is amúgy tök jó, és a sztori nagyon megfogott, tehát hogy tipikus ilyen szerelmi sztori, hogy ugye van egy zsoldos csávó, aki beleszeret egy hercegnőbe végül is, aki ugye már épp házasodna egy másik családnak a lordjához, és közben a zsoldosok meg lovagok akarnak lenni, egy zsoldos csapatot kell irányítani egyébként. És aztán megy egy ilyen politikai kavarás is, hogy akkor most a két család ugye össze akarja házasítani ugye a utódokat, hogy akkor hogy még erősebbek lesznek, de közben van valami háború is egy másik faja. Szóval egész ilyen trónokharcás kavarás megy, és ez szimpatikus, és közben mellette van egy tényleg jó harci dinamikája is, úgyhogy tök jó. Csak az, ami nem használja ki a Wii-t, ez zavar. Tehát ami tök jó volt a Skyward Swordban. De ez nem baj. Igen, a Wii-n egy csomó olyan játék van. Persze, csak ez olyan fura nekem, hogy arra lehet kiadni, és akkor egy Skyward Sword például abban az a szimpatikus, hogy átélem, ahogy tényleg például ugye pont abban az a lényeg, amikor a kardot így Link felemel, és ugye a fény ugye belemegy, és így feltartom a magasba, és meg aztán lecsapok vele, meg vélekezek ugye a pajzsal. Ez a motion control, én inkább örülök, ha nem használja egy játék, mert a Twilight Princess és az lesz belőle, hogy csak így rázod, mint a hülye gyerek. Az ilyen, jó, tudom, hogy a Skyward használja ezt a motion control-t, meg minden, de... Meg ahogy a Red Steel 2 is tök jól megoldták, tehát azért így... Ez nem feltétlenül negatívum. Ez nekem egy pozitív élmény egyelőre az a játék. Szóval most úgy sikerült elmerülnöm. Jól van. Na jó van, szerintem most már hagyjuk a filmeket, szerintem majd jövő héten beszéljük meg. Ja. Sziasztok! Cseh!